Sziasztok! Tudom, hogy már sokan hiányoltátok, úgyhogy ma egy sminkes videóval érkeztem, méghozzá egy nagyon gyorsan elkészíthető suliba, munkába, meg csak úgy összességében a hétköznapokra is tökéletes sminket fogok elkészíteni, ami nagyjából az én mindennapi sminkem, és ehhez a Viszkok Fruzsi kedvencei Necessaire-ben található termékeket is fel fogom használni, mert meg szerettem volna nektek mutatni őket használatba is, meg kicsit elmondani, hogy melyikben mit szeretek a legjobban. Egyébként nagyon-nagyon szépen köszönöm a pozitív visszajelzéseket a Necessaire-rel kapcsolatban, örülök, hogy nektek is ennyire tetszik. Imádom nézni Instán is a képeiteket, úgyhogy ha még nem szereztétek be, akkor ne felejtsetek el beugrani érte a Rossmann üzleteibe, vagy a Rossmann webshopból is meg tudjátok rendelni. Ezen kívül az összes termék, amit használni fogok, drogériás lesz, úgyhogy könnyen be tudjátok őket szerezni, illetve elérhető áruak, úgyhogy vágjunk is bele, jöjjön a smink nélküli Fruzsi! Nos, tehát a sminkemet a Catrice HD Liquid Coverage alapozóval fogom kezdeni. Az utóbbi időben ez volt egyértelműen a kedvencem. Egyrészt nagyon szeretem, hogy ilyen pipettás adagolója van. A pipetta meg alapból egy olyan királyszó, ezt nemrég tanultam meg is. Azóta előszeretettel használom, úgyhogy még egyszer, pipetta. Az az igazság, hogy már jó régen volt ilyen sminkes videóm, úgyhogy kicsit el is szoktam tőle, és most megpróbálok egyszerre egy ilyen beszélgetős sminkes videót is készíteni, hogy ne legyen ilyen unalmas, próbálok majd néhány témát is előszedni. Úgyhogy elsőként is csak egy pipettányi mennyiséget tettem ide a kezemre, és utána pedig egy ilyen több pici pöttyöt szoktam tenni rá a homlokomra, az arcom két oldalára. Hát gyakorlatilag az arcom minden területéről próbálom minél jobban eloszlatni, mert utána könnyebb lesz az ecsettel is szétdolgozni. Egyébként nekem meglepően nehezen megy az, hogy sminkelés közben egyszerre beszéljek is. Valakinek ez szuper jól megy, nekem kevésbé, úgyhogy nézzétek el nekem. Na tehát elsőként is, amiről beszélni akartam, hogy ugye mostanában több közönségtalálkozóm is volt így a Necessaire kapcsán, és elképesztő, hogy milyen sokan eljöttetek. Mindegyik közönségtalálkozó után Insta-sztoriztam is, stb., de azt hiszem talán ilyen videó keresztül jut el legtöbbötökhöz, úgyhogy itt is szerettem volna még egyszer megköszönni, mert nekem tényleg elképesztő élmény, meg érzés az, hogy csak azért, hogy velem találkozhassatok, esetleg egy közös képet csináljatok, akár több órát is utaztok, meg álltok sorba több órán keresztül, úgyhogy nekem ez nagyon-nagyon jó érzés, és köszönöm szépen, és hát remélem megéri nektek, vagy megérte így a várakozást, meg az utazást, stb. Nekem mindig egy ilyen hatalmas nagy energiabomba, úgyhogy örülök nagyon az ilyen találkozóknak. Amikor nincs rajtam ilyen semmi extrém bőrhiba, akkor igazából én nem szoktam így a hétköznapi sminknél azzal szórakozni még, hogy akkor így a szem alá korrektor, stb., hanem ha kész az alapozó, akkor utána rá is megyek púderrel, és amit használok, az a Catrice Velvet Finish púder. Ahogy láthatjátok, már így sikerült elég jó mennyiséget elhasználnom belőle. Talán a púder az egyetlen olyan dolog, amit nem szoktam így váltogatni, hanem addig használom, amíg el nem fogy, és hát meglepő, mennyi időt ki tudnak ezek bírni. Na, miután az arcom így nagyjából megvan, elő is szedem a Necessaire-emet, amiből előkerül az első termék, ami nem más lesz, mint az ajakbalzsam. Az ajkamat a sminknek a legutolsó lépéseként szoktam megcsinálni, de addig is ajakbalzsamot viszek fel rá, hogy már szép és ápolt legyen, és ehhez a Necessaire-ben lévő Rival de Loup ajakbalzsamot fogom használni, ez egész pontosan a gyümölcsös verzió. Pont jó a textúrája, mert picit az új melegetektől már kellően meglágyul és könnyen fel tudjátok vinni. Na, mivel most nagyjából elég egy színű vagy egy síkú lett az arcunk, utána bronzosítót szoktam használni. Mostanában a nagy kedvencem a Max Factor Cream Bronzerből ez a Light Gold árnyalat. Ezeket a termékeket egyébként szerintem már mind-mind ismeritek korábbi videóimból. Meglepően világos színe van, de pont emiatt nagyon természetes lesz tőle a végeredmény, úgyhogy egy ilyen 3-as formát követve viszem fel ezt az arcomra. Na és tehát még ezeken a közönségtalálkozón egyébként elképesztő, hogy mennyi ajándékot hoztatok nekem, nem is számítottam semmi ilyesmire, úgyhogy teljesen meg vagyok tőle még mindig illetődve, és annyira jó ezeket utána végignézni, végigolvasni, közben szétesett az ecsetem, de teljesen random információ. Szóval nagyon jól esik ezeket nekem aztán otthon végignézni, elolvasgatni a leveleket, és tényleg mindegyiket végig szoktam olvasni, meg végignézegetem, úgyhogy nagyon-nagyon szépen köszönöm ezeket.
és tényleg hihetetlen, hogy sokan olyan kézzel készített ajándékot hoztok, ami több óráig tart elkészíteni, vagy az ilyen boltban vásároltakat is annyira eltaláljátok, hogy miket szeretek, hogy nagyon, nagyon szépen köszönöm, meg tökre örülök nekik, úgyhogy tényleg nagyon értékelem az ilyeneket. Közben át is tértem a pirosítóra, szintén egy Catrice termék, meglepően sok Catrice terméket használok, ez az Illuminating Blush a Call Me Maybe árnyalatban. Ezt gondolom a Call Me Maybe után volt mégis ebből is. Csak az arc almácskáira egy keveset felviszek. Egyébként nekem a hétköznapi sminkem az ilyen meglepően gyors tud lenni, tehát én 10 perc alatt teljesen el tudok készülni, persze akkor, ha nem beszélek, mert valószínűleg egy kicsit lassítom a folyamatot. Most csak kicsit megfésültem a szemöldökömet, és amit használni fogok, az a Rival de Loop-nak a szemöldök formázója, aminek szintén eléggé már a vége felé járok. Ezt azért szeretem, mert van hozzá még egy ilyen pici kis ferde ecset is, úgyhogy a felvitelt is nagyon megkönnyíti. Szemöldök termékből egyébként próbálok most már mindig egyre kevesebbet használni a szemöldökömön, hogy minél természetesebb legyen a végeredmény. Egyébként már egy ideje gondolkozom ezen a szálas szemöldök tetováláson, csak egy pici részenként kicsit kipótolni a szemöldökömet. Alapból nekem a szemöldököm első része meglepően dús, és utána pedig meglepően ritka, úgyhogy igazából csak egy pár extra szálat szeretnénk, és szerintem az nagyon-nagyon sokat tudna segíteni. Általában a szemöldökömmel ennyit szoktam csinálni, aztán még át szoktam rajta menni, ha nagyon fancynek érzem magam ezzel a Maybelline termékkel, ami igazából csak így átfésüli a szálakat, és enyhén színez is, és igazából ezt azért szeretem, mert tök jó tartást is tud adni a szálaknak, és akinek hozzám hasonlóan viszonylag dús, meg hosszú szemöldöke van, annak az jól tud jönni. Most pedig áttérhetünk a szemekre, amihez először is szemhélybázist fogok használni, vagyis konkrétan ez nem szemhélybázis, hanem egy korrektor, méghozzá a Catrice Liquid Coverage, nem, Liquid Camouflage korrektor, aminek a tégelyes verzióját is nagyon szeretem, és ezt pedig azért különösen, mert annak ellenére, hogy korrektor, szemhélybázisként is számomra tökéletesen működik, úgyhogy ebből felviszek egy kicsit a szemhéjamra, és utána pedig újra előkerül a Necessaire, és előszedem belőle a kedvenc, az egyik, igazából az összes ugye kedvenc, ezért is hívják így, de ezt nagyon-nagyon szeretem belőle, a Lovely Classic Nude Makeup Kit palettát fogom használni, és ebben tényleg annyira gyönyörű színek vannak, tökéletes ilyen hétköznapi smink elkészítéséhez, úgyhogy biztosan ti is fogtok benne olyan színt találni, ami megtetszik számotokra. Amit én legtöbbször szoktam így hétköznapi sminkhez használni, egy ilyen kicsit rózsaszínes lilás árnyalat, ami nagyon természetesen hat a szemen, úgyhogy igazából ez csak a szemhéjam egész területére felviszem először. Ezután pedig előveszek egy ilyen nagyobb satírozó ecsetet, és ezután pedig egy visszafogott matt árnyalatot fogok használni, amivel így eldolgozom a kontúrokat, és gyakorlatilag elmosom az éleket, hogy ilyen természetesebb színátmenetet kapjunk. Ezután az alsó szemhéjamon is ugyanezt a színt fogom felvinni, csak ilyen nagyon minimálisan, hogy mégse az legyen, hogy csak felül van a festék a szemünkön, hanem egy kis keretet adjon neki. A következő lépés meg szerintem már kitalálhattátok, mert nálam teljesen elmaradhatatlan, hogy használjak valamilyen szemhéjtust a szememen, én nagyon szeretem ezt a vékony cicás tusvonalat, és az én nagy kedvencem ehhez a L'Oreal Superliner szemhéjtus, vagyis inkább tusfilc, mert ilyen kiszerelés, úgyhogy nagyon egyszerűen lehet vele tusvonalat húzni, és amit tudni kell rólam, hogy tusvonalat én csak úgy tudok húzni, ha így belehajolok a tükörbe, úgyhogy kicsit most elkezdem, és utána eltűnök egy pillanatra. Na, a tusvonallal meg vagyok. Persze ez a rész, mivel egy hétköznapi sminkről van szó, abszolút opcionális. Én szeretek a hétköznapokon is ilyen cicás tusvonalat viselni, de ha nektek túl sok, akkor persze nyugodtan kihagyhatjátok. És most újra előveszem a Necessaire-t, és az igazi Holy Grail termék kerül elő belőle, ami nem más, mint az Essence Lash Princess szempillaspirál, amit tudjátok, hogy én imádom, és tényleg évek óta használom már. Egyszerűen ez egy fantasztikus szempillaspirál, azt kell, hogy mondjam, és szerintem mindjárt meg fogjátok látni, hogy miért. Nézzétek meg most a szempilláimat, és aztán nézzétek meg egy perc múlva, fantasztikus. Egyrészt nagyon szeretem a szempillaspirálnak magát a keféjét, mert nagyon érdekes kis formája van, és ezzel tényleg el lehet érni az összes szempillát, és nagyon jól rétegezhető is. Általában 2 rétegben szoktam felvinni, pedig egy rétegben is már nagyon-nagyon jól működik. Remélem látjátok, hogy iszonyatosan brutálisan meg tudja hosszabbítani a pilláimat.
Miután kicsit vártam, vissza is térek az első szememhez, és még egy réteget felviszek. Általában 2 réteg között szerintem érdemes várni néhány másodpercet, amíg megszárad az első réteg, mert így lehet csomós hatást elérni, ha nagyon a frissen festett szempillára viszitek fel a második réteget, viszont így tök jó lesz. Na, én kb. Itt szoktam megállni a szempilla spirálral, de ezt abszolút lehet még fokozni, ha akarjátok, akkor több rétegben is használhatjátok, de én ezt a végeredményt szeretem legjobban, abszolút ilyen műszempilla hatás, de nem úgy, hogy ilyen túlságosan csomós, vagy ilyen pókláb hatású lenne, úgyhogy én ezt nagyon-nagyon imádom. Most pedig utolsó lépésként áttérhetünk az ajkakra, amihez megint a Necessaire-t fogom elővenni, ugyanis még lapul benne egy termék, ami nem más, mint a Lovely K-Lips folyékony ajakrúzs. Azt hiszem, ezt nem kell bemutatnom, mert ha sminkes videót néztek, akkor egészen biztosan képben vagytok vele, hogy mennyire király is ez a termék. Amit én most használni fogok, az a Pink Poison árnyalat. Egyébként nagyon nehéz választanom, ha kedvencet kellene mondanom, nem tudom eldönteni, hogy melyik lenne, de arra gondoltam, hogy ehhez a hétköznapi sminkhez ez a rózsaszínesebb verzió fog jobban passzolni. És ugye az a szuper ebben a termékben, hogy 2 terméket is kaptok egyben, egyszer van egy ajakkontúrceruza, és utána pedig a folyékony rúzs, úgyhogy én is első lépésként ezt a kontúrceruzát fogom használni, és megrajzolom vele a szám körvonalát. Nos, ez lett volna az utolsó lépés, és ezzel el is készült a sminkünk. Ahogy láthatjátok, abszolút egyszerű, gyorsan kivitelezhető. Én mindegyik terméket nagyon szeretem, amiket itt használtam, úgyhogy bátran tudom nektek ajánlani. A Necessaire-ben lévő termékeket pedig még különösen, és ugye még marad benne egy apróság, ami ez a kinyitható, fésű és tükör egyben, úgyhogy remélem szeretni fogjátok ezt a Necessaire-t, vagyis hát eddig nagyon-nagyon pozitívak a visszajelzések, ami miatt szuper boldog vagyok. Tényleg nagyon örülök, és imádom nézegetni a fényképeket, amiket feltöltötök róla Instagramra is, ugye használjátok hozzá Viszkok Fruzsi kedvencei hashtaget, mert az összeset végig szoktam nézni. Úgyhogy tényleg nagyon örülök, hogy ti is szeretitek, és ha még nem szereztétek volna be, akkor ne felejtsétek el, hogy a Rossmann üzleteiben megtalálhatjátok, illetve a Rossmann webshopból is meg tudjátok rendelni. Úgyhogy remélem, hogy szeretni fogjátok. Így köszönöm, hogy itt voltatok, találkozunk legközelebb is, sziasztok!